Hát kérlek szépen, én is csatlakozom a gratulálókhoz. Köszönöm a Kossuth díj szépen. az Kossuth díj, ugye gondolom, hogy ezt sokan megkérdezték és sokszor elmesélted. Mondd el például, hogy hogyan értesültél erről a dologról. Először Csík János barátom hívott föl, és azt mondja, hát képzeld András, kapunk valamilyen kitüntetést. Én valami keresztet kapok, te meg azt mondják, hogy Kossuth díjat. De hát szerintem most már tulajdonképpen, hogy fölértem ide a csúcsra hozzád, így most nagyjából elérte a célt a foglalkozás. Na, ne legyél gonosz, ne legyél gonosz! De nem volt öltönyöm. Volt frakkom, de az csak... Frakkod? Van egy frakkom, amit fellépés miatt annak idején varrattak nekem. Az apukámnak volt smokingja, abban voltam a lakodalmamon, de öltönyöm, egy ilyen fes öltönyömben azért illik parádézni, az nem volt. Úgyhogy hát ezt is megértem, hogy 43 éves koromra most vettem magamnak egy öltönyt, úgyhogy most már jöhet a többi kitüntetés. Kérlek szépen, Irén mit szólt a magas elismeréshez? Ezt az Irént, ezt nem tudom, miért emlegeted, de a Irén egy régi prototípusa azoknak a lányoknak, akik a popzenész miután lejött a színpadról, megkörnyékezik, ugye? És hát egy ilyen tejszerű, elomló félkövér láng volt, és így finoman lecsúsztatta így a habfehér vállaira a kis trikóját, és akkor így soha nem szólt egy szó sem, mindig csak így megállt. Úgyhogy idén nem tudom, most sem gratulált, de valahol titokban azt mondta, hogy én már akkor sejtettem is. Lehet, hogy most elégedettem voltak magával. Vagy ezt gondolod, és igen. mit mondhatunk Irén utódairól? Vannak újabb és újabb Irének? Van egy nagyon érdekes inzultálom. A csajom el is mentette a telefonomba úgy a telefonszámát, hogy ő is tudja, hogy mikor beszélek vele, vagy mikor ír nekem üzenetet, szexista. Hát egy egész konkrét ilyen malac újságokban olvasható hirdetésre emlékeztető SMS-t küldött, hogy miket művelne az én nemi szervemmel. És hát egyrészt ez nekem jól esett, hogy számíthatok biztosan egy ilyen szituációra. Véletlenül úgy alakul, hogy... Tehát a csajom levelezik azóta vele. Úgyhogy van azért ebben, és egymásra futtattad őket, és akkor így némi kis szabadságfokot. Van azért ebben perverzió, nem azt mondom, de így... rettenetes terheket ugye le lehet tenni. De számos olyan kalandunk volt, a legtöbb kaland az akkor volt, még amikor egyáltalán nem volt hol aludnunk, illetve olyan jó volt a szervezőnk, hogy elfelejtett nekünk szállást szerezni. Arra emlékszem, esik a hó, megyünk ott az avas lakótelepen, hátunkon a gitár, másikba a szatyor, vagy ez a sporttáska. És megyünk, és így vadászunk, hogy mondom, biztos itt lesz valami szállás, meg bekopogtatunk ilyen panzió, vagy kollégium, vagy valami. Ez csak szembe jön velünk egy csávó, azt mondja nekünk, hú, srácok, szuper volt ez a buli, őrület volt, és köszi szépen, és lehet nálad aludni. És mondta, hogy lehet, és fölmentünk, és ebben tényleg az a szép, hogy egy gyönyörű nő mellett aludtam. Tehát a nővére otthon volt, de azt sem mondta, hogy nem jöhetünk. Lehet, hogy az is ott volt. És képzeld, a reménytelen pokolból hirtelen a mennyországba kerül az ember az avas lakótelepen. Kérlek szépen, említettük az erotikus tartalmú SMS-eket, tehát egy alkalommal Fondor barátaid hozzájutottak telefonodhoz, mert na hát szóval akkor hogy volt ez? Te már egy kicsit egyengült állapotban voltál, ugye Révi bor hatására. Ez a Rádgéber Laci, akiről szó van, mondta, hogy meg szeretne köszönteni születésnapon. Én mondtam neki, hogy figyelj Laci, holnap elmegyek végre a Körösökön, horgászok egy kicsit, van egy kis időm, de akkor köszöntsél meg most. Mondta, hogy gyere, megköszöntelek. Én meg elindultam felé, volt nálam egy üveg jó bor, azért mégse úgy menjek vendégségbe, hogy csak betoppan az ember. Oda érve mondjuk a bornak a 3/4-ét elfogyasztottam. És leültem, meggratuláltak, köszönöm szépen, leültem, és eludtam. Hát Rádgébert, aki ismeri, ezt tudja, hogy ez óriási hiba, mert ott maradt nála a telefonom. És a következő tartalmú SMS-t küldte az összes címre, akit talált úgy hirtelen a telefonomba. A lányoknak azt küldte, hogy nagyon sokat gondolok még rád. Anyámnak is küldött egyébként. És a fiúknak meg azt, hogy hát hatnékon van SOS. Ennél egy kicsit durvább volt. És másnap horgászok, SMS-ek, hívások, tömege, nem is tudtam rendesen figyelni a kapásokra, mindig is gondoltam magam, mennyire szeretnek ezek az emberek. Tehát tényleg ilyen soha 5-10 éve eltűnt nők hívtak föl,
hogy igen, tényleg, és hogy mégis születésnapos fizé. Majd olyan délután 6 felé, 7 felé, amikor már rendkívül mennyiségű szeretetcsomaggal a puttonyomba üldögéltem, a parton följött a rádióból, na, milyen volt a mai nap? Gonosz! Mondom, képzeld, nagyon sokan szeretnek engem, annyian felhívtak, olyan nők, na hát, és akkor elmesélt a történet. Mi volt a magyarázat? Hát milyen új csapás iránya van az életednek? A legújabb az az, hogy rájöttem, hogy sokkal olcsóbb birkákat tartani, mint ilyen ezzel a büdös és hangos cuccal, fűkaszával. Én megpróbáltam, majd mesélek. Igen? Hát először is a birka nem igaz, hogy buta, halálintelligensek. Már a kocsi hangjára a kapunál mind a kettő ott volt felágaskodva, mint egy kutya. Na jó, de ezt a teknősöm is csinálja, mikor hazaérek. A teknősöm is? És még egy tapasztalat, amire te is gondolj, hogy ugye hát azért egy birkapörköltet elfogyasztunk, ha úgy hozza a sors, de azt, akit ismersz, azt nem tudod megenni. Igen, ezt tapasztaltam. Szóval az a dolog nem működik. No, hát akkor... Ezért lehet, hogy ezt az emberek is ezért vezették be, hogy legyen az elidegenedés, hogy könnyebben megegyék egymást, hogy ne tudják egymás nevét, és akkor azt bátrabban lelövik, nem? Hát igen, de erre a 20. század szolgáltatott épp elég példát, sőt, na, hát szóval befejezésként annyit, hogy búcsúkoncertre készültök, ugyebár a Szigeten egy 23 éves pályát zártok le, ami azért ebben a szakmában nem kis időszak. Nálunk jó idősebb zenekarok is vannak, inkább ami miatt azt gondolom, hogy viszonylag intenzív 23 év volt, az, hogy szinte majdnem minden évben csináltunk egy lemezt, és hát attól éppen az is döntöttünk így, mert az utolsó 5-6 évben ez nem sikerült. És mindig azt mondtuk, hogy akkor fogunk feloszlani, amikor közösen rosszabb számokat írunk, mint külön-külön. Most ott tartunk, hogy 5-6 év alatt nem írtunk számokat, tehát nem tudjuk, hogy milyeneket írnánk közösen. Hát és akkor azt gondoltuk, hogy még mielőtt ilyen nosztalgia zenekarrá válunk, és belemerevedünk ebbe a szerepbe, hogy mi voltunk a nem tudom én kicsodák, azelőtt még gyorsan befejezzük, aztán megnézzük, hogy van-e a 40-en túl is élet. Meglátjuk. Lovasi András, köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Most némi reklám következik, de utána folytatjuk Tabáni Istvánnal.